Szegény nő, az Isten látja, nincs a földön egy barátja. Ak, szegény, gyámoltalan. Ül magába csendes rakba. Gyásza nincsen, gyásza rég volt, még mikor jó férje megholt, de ruhája azért mégis gyászol, szíve fél a tarkaságtól. Dolga nincsen, hogy volna dolga, itt kis ebédhez nem kell szolga. Az ebédnél nincs vendégje, csak a múlt idők emléke. Félig étel, félig bánat, mindkettőbe belefárad. Haj, de nem így voltám hajdanában, míg nem járt ez vegyruhába. Tele kamra, tele pince, s mindig kézdél a kilincse. Szegénynek, boldognak, udvar, ház nyitva voltak. És szegény, ki innen elvitt, de elkébe nem tört meg a hit. Nem hideg pénztek, hideg arcot, eleség volt az ajándok. Jobbra, balra sok gyerek játszottak, meg verekedtek. Gondja is volt az anyának, sok múlt örömet adálnak. De mióta férje sírba szállott, gyerekei széthullottak napkeletre, napnyugatra, szegény nő elhagyatva úgy maradt, mint egy szedett fa. Ah, de kopogra köhintve az öreg jósára lép be, Isten áldja meg nagyasszok. Most ugyancsak legjobb itthon, jó, hogy ilyenkor ki nem jár, majd elveszem, oly nagy a sár. Hát mi jót hoz Sári néni? Istenem, bár tudnék hozni, oly rossz most a szegénynek, tehát jobban nem sírne. Imádságos könyvet kérnék, higgye meg, most oly jó esnék. Itt tudom, van heverőbe. Adjon az Isten nevében. Jó asszony, felelt az özvegy. Könyvem nincs, csak ez az egy. De ha már úgy megkívánta, és ettől függ a boldogsága, hát vegye felét jó névvel, én beérem más felével, és így fele ide, fele oda. Könyvét két felé osztotta. És a két jó öreg asszony. Semmi jót nem olaszok. Fél könnyvel, de nem fél szívvel imádkoztak este reggel. S ha van Isten mennyországba, nem imádkoztak hiába.